az akkor egy 500, nem? Ja. Ő a diszpláziás. Nem így jó. Az, aki diszpláziás. Sprével a szelet nézzünk? Az szépen. Átment az alagúton. Ja, izén. Az Abroncs alagúton. Meg is van. Emlékeztek arra a szobára, ahol egy ilyen ablakon át lehet bemenni? Igen. Na ott van, abban a szobában hát. Átment az alagúton, az Abroncson, ami másik ajtónál volt, megkapva. Tudtam, hogy jön a Szabolcské, de... Na. Ő nem keresett itt, azt hiszem másfél hónapja. De ő nagyon boldog kutya. De az volt a könnyebbik. Körbe ment, megfogta a szagot, és ezt múlt héten építettük ki, életében egyszer, ha felmászott. Mi is, Páti. Ott ment be, tudod, az asztalokon kell feljönni oda felül. Igaz? Ja, körbe akart jönni, megérezte a szagot, és felment. És azt soha nem keresett ott. Felküldtük egyszer, amikor megvolt, semmi nélkül, lássuk, hogy milyen, lássuk, hogyha áll, és annyi volt. Na, látta. És ő vele például egy ilyen indiai országban, egy tűzőnapos melóba mit tudsz csinálni, mennyire tudod terhelni? Őt? Aha. Nem. Nem. Az a baj, hogy pont az ilyen helyeken, meg általában első 1-2-3 nap még éjszaka is dolgozunk, de utána már éjszaka nem engedik. Ja, ha egészségetlen, diszpláziás, ha diszplázia nem lenne benne, lehetne. Aha. Nagyon bírják a csapát. Erre voltam Ja, kíváncsi. Meg itt van. Petőfi volt. Elmegy arra. Meg is van. Nagyon ügyes. 2:45 perc. Másodperc.